srácok, ez itt a Truck Rider, ami motoros játék, már ilyen a motorom így néz ki. Zene, azért nem pont fordítva kell. Zenét is elkezdtem bele, nem falakat, és ezt nem fordítva szólítottam be. De annyira hangos, és megint még zenét. Olyan 8. pályánál járok, de egy talentot akarok most játszani. És nem is egyet, nem is kettőt, akár 3 is. Gyerünk, toljuk. Én nem akarok hangot belerakni, mert olyan hangos, hogy na. Jaj, de bukkol, az igen. Hűha, hogy lehet vele játszani. Nem baj. 100. 200. Hát tudom, hogy öngy, de így majdnem neki mentünk. Na, haladjál már. Jó, köszi. Helyet. Te is. Gyerünk. Menj. Gyere, gyorsan. Fú, mennyivel ment? 148-an megy, megtippelem. 142-vel. Ha 142-vel megy. A motor! Áj! De kár. Nem. Látjátok, 7-esek vagyunk. 7-es szintűek. Ez nem olyan rossz. Gyerünk. Mehet. Szeretem az ilyen motoros játékokat. És megvan. És nincs meg. Jaj, Isten. Mennyit a motor. Van egyébként a kezdőm, ott alapmotorom, van egy cross motorom, meg ez. Más motorom nincs. Egyébként a karrier módon már a 8-as pályán járok. Igen. Nem úgy értem, hogy ott igen, hanem úgyhogy a 8. pályán járok. És most az igen. Nem kell nekünk a reklám. A játék kell csak. Gyerünk, kérlek várj. Én várok. Menjünk tovább, mehet. A 3. körünk, és a 3. percre járunk. Pontosan. Nem így terveltem ki, de így is jó. Kicsit nagyon rossz a grafikája, pont ezért mondom. Sajnos. Azért, mert vizennel videózok, és ez a telefon nem annyira arra való, hogy ma vizennel jár. Van más jó videózó program is, de én ezt választottam, mert ez a legegyszerűbb mód. 400. Így. 142-vel megy a motor, ahogy már mondtam. Ott azt beelőzöm, ezt is, azt is, vissza. Köszönöm, viszlát. Így. A motor hangja annyira hangos, hogy nem is hallatszódott a hangom. De dudázók kellenek. Csak hogyha ezt lealakítom, a motor hangját, akkor a duda hangját is lealakítom. Így. Azt átvér, gyönyörű. Szép. Vücs. Szép. Szép kis motorozás. De szépen hajtom. 142-ben végig. Itt nincs dugó.
De most igen. Szép. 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 Ó, pontot kaptam. Az előbb. Ja, itt is annyira lassú ez a kamion, hogy nem tudok közlekedni. Ne is sörtök ennyire volna ezek. Kis videó, Gabi voltam. Ne felejtsétek el a feliratkozást és a lájkokat. Na, én Gabi voltam, sziasztok! Ja, még mindig?